Shadow Kft. Teljesen családi vállalkozás, szüleim alapították. Jelentkezett egy külföldi igény is. Ez adta meg a kezdőlöketet arra, hogy a korábbi ilyen nagy kaliberű 12-7-es vagy NATO 50-es kaliberű eszközök nyomán fejleszünk egy olyat, amit nagyon egyszerűen le tudtunk rá adtak, hogyha csak ennyi lesz a súlya, csak ennyi lesz a hossza, ilyen könnyű lesz vele közlekedni, akkor fogunk belőle venni. Ez a null sorozati széria egyik darabja. Itt szembetűnő a különbség. Itt elsősorban a fő szempont az volt, hogy a stabil, megbízható működést meg tudjuk nézni, hogy valóban a tervek szerint készült-e, és úgy működik, és tudjuk tesztelni. Tudjuk tesztelni, a legelső darabbal több mint 6000 lövést adtunk le, anélkül, hogy különösebb probléma lett volna belőle. Nyilvánvalóan jelentkeztek olyan gondok később felhasználói oldalról, amik, ahogy itt is lehet látni, később átdolgozásra kerültek az eszközön. Hát ugye a modern kornak megfelelően sokkal több a picatinny sín, amire különböző dolgokat felszerelhet az, aki szeretné használni, sokkal hosszabb, más optika van rajta, éjjellátót lehet rászerelni, kamerát, stb. Idén már Indiában a Defexpont bemutattuk. Az egy olyan változat már, ami olcsóbb, könnyebb a gyártása egy részről, más részről megbízhatóbb is, mert a teljes tokrész egy darab tömbből van megmunkálva, és ennek köszönhetően, annak ellenére, hogy itt ugye félautomata 5-ös tárról beszélünk, az is ugyanúgy megmaradt félautomata, a szerkezet alapvetően ugyanígy fog működni, de ennek az új toknak köszönhetően, azzal együtt, hogy már nem 5, hanem 8 lőszer befogadására alkalmas tárral szereljük, csak 10,9 kg lesz a harci súlya. Ugye ennek 11,5. Legnagyobb célzott lövés, amit ideig sikerült ezzel az eszközzel leadni, egy négyzetméternél kisebb céltárgyra, az 1600 méter volt, de vannak olyan különleges lőszerek, amikkel ezt túl lehet szárnyalni. Most az elkövetkezendő időkben ennél nagyobb távolságokra fogunk vele lőni. Van már hozzá különleges lőszerünk. Az egy MOAN belüli pontosságot ezt tudja az orosz csővel is, és tudja a NATO csővel is, nyilvánvalóan lőszerfüggő mind a kettő. Ha bárkiben felmerülne az a kétely, mert ugye sokat hallunk ilyet mindenféle szakmai fórumokon, hogy hát micsoda dolog ez a csőhátrasiklás, mert ettől lesz pontatlan. Ezt csak cáfolni tudom. Eleve a pontosságot nem befolyásolja már a csőhátrasiklás, mert amikor elindul, akkor már a lövedék régen elhagyta a csövet. Ez az egyik fontos szempont, a másik pedig, hogy jó minőségű csővel, jó minőségű lőszerrel egy jó lövész normális keretek között bármit el tud találni. Jelen pillanatban ugye úgy nézünk ki, hogy egy ilyen eszközt, ha megvásárol valaki, most egyelőre rendvédelmi szervekről beszélünk, eldöntheti, hogy NATO 50-es kaliberrel vásárolja, vagy pedig 12-7-107-es orosz kaliberrel vásárolja, de ha mind a kettőre szüksége van, nem kell két eszközt vásároljon. Elég, ha egyet megvesz, és mindenféle szerszám, vagy bármilyen külön eszköz segítsége nélkül, akár a harcszíren is, egy max. 2 perc alatt át tudja úgy szerelni, hogy most ez egy jelenleg 50-es NATO kaliberű eszköz, kiveszi a csövet, kiveszi a tárat, beteszi az orosz csövet, orosz tárat, és onnantól kezdve azzal működik. Minden más ugyanaz, zár, cső, szájfék, tápcső, minden. Minden teljesen ugyanaz. Ez a jelen. Ez a jelen. Tehát ezt már most is tudjuk prezentálni. Van is rá igény. Van is rá igény. Például ha csak azt nézzük, hogy a honi kiképzési feladatok azok az olcsó orosz lőszerrel folynak, és a külszolgálaton pedig a NATO lőszert használják szívesebben, mivel nagy távolságra kevés jó minőség orosz lőszer van. Tehát aki már 1 kilométerre vagy a fölé próbál célzott lövést leadni, hát ott jó nagy céltárgynak kell lenni, hogyha az orosz lőszerrel próbálja az ember. Alapvetően egy ilyen kaliberű, főleg félautomata eszköz, 13-4-5 kg ilyesmik, sőt van 20 kg fölött is, de azokra most nem beszélek. Általában gázelvételesek, a nagy többsége
és a lövészek azt mondják, hogy hát 5-10 lövés után köszönjük szépen, nekünk elég volt ez, mert most már nagyon érezzük a vállunkat, lilakék mindenféle színekben pompázik. A miénk az nem. Ugye az első legfontosabb rész ugye ez a hosszú cső hátra siklásos rendszer. Ez segít nekünk abban, hogy a tesztek során, amikor még a null sorozat szériát teszteltük, több mint 500 lövést adtunk le hárman, kevesebb mint 7 óra alatt. Senkinek semmi baja nem volt, senkinek nem fájt semmije. Jó, hát a zajterhelés az nyilván nagy, de hát ugye ekkora tűzerőt nehéz kiváltani mással, tehát zaj az mindig lesz. Szóval ez az egyik nagyon jelentős momentum, hogy nem üt olyan nagyon nagyot, inkább csak tol. A másik, a teljes működési hossz az 1126 mm. Tehát az nagyon nem mindegy, hogy milyen hosszú eszközzel kell esetleg az ejtőernyősnek megérkezni, vagy bár akárkinek. A betolt csővel így meg csak 928 mm. Tehát így az autóból ki lehet szállni. Bármilyen járműből ki lehet szállni, és egyetlen egy mozdulattal az eszközt tűzkészé lehet tenni. Innentől kezdve 2,5 másodpercen belül lehet az 5 lövést adni, akár állva, válból, előre mozgásból, bár akárhogy. Tehát ez mind különlegesség a többihez képest. Aztán, ami még nagyon-nagyon fontos, ez a 11,5 kg harci súlya, meg amit említettem, hogy ugye 10,9 kg lesz. Óriási probléma mindig ezeknél a kalibereknél, hogy jó, nagyon erős, nagyon szuper, de ugye a lőszer javadalmazás az megint plusz x kilogram. Na most, hogyha ez az eszköz 2-3 kilóval könnyebb, mint a konkurenciái, akkor azt nyugodtan viheti lőszerbe, vízbe, bármilyen más felszerelésbe. A null sorozati széria előtt volt egy úgynevezett deszka példány, ami kifejezetten csak a működtetés céljából készült. Azzal 6012 lövést adtunk le önmagában, és még akkor is hát egy fél tenyérnyi szórást tudott 100 méteren, több mint 6000 lövés után. Ugye az élettartam garanciája az 5000 lövés egy ilyen eszköznek, szóval ott előírásszerűen szándékosan túlmentünk 6000 lövésig. Sajnos ezt nem hívhatjuk még csapatpróbának. Egyszerűen arról van szó, hogy az igény ott is jelentkezett. Mi nagyon szívesen tettünk felajánlást, amit elfogadtak, ami egyébként természetesen az ő érdemük elsősorban. Ugye, hogy beszéltünk itt az evolúcióról, attól, hogy a null sorozatitól eljutottunk odáig, ami már a sorozatgyártásban részt vesz, nekik is nagyon nagy szerepük van, mert a korábbi évek során a harci tapasztalatok, amiket nekünk jó szívvel átadtak, azt mondották velük, hogy igen, igazuk van, változtassunk az elsütésen, változtassunk a válgumin, változtassunk itt-ott, amott, hogy sokkal jobban használható legyen, és hát ugye nyilván könnyebb is, mert a végcél az, hogy minél könnyebb legyen egy ilyen eszköz. Vannak olyan külsős beszállítóink, amikkel néhány munkát elvégeztetünk, tehát például a hajlítás és a heggesztés az nincs saját kapacitásban egyenlőre, de tervezzük nyilvánvalóan, hogy azt is a jövőben saját magunk csináljuk meg, de az is csak egy előgyártmány, tehát a végszerelés előtt még az előgyártmányból mit kézdarabokat kell, hogy készítsünk, tehát nyugodtan kijelenthetem, hogy az utolsó csavarig minden itt készül. Volt egy bemutató, amit a budapesti amerikai nagykövetasszonynak tartottunk, többet magával volt jelen, ott volt egy tábornok is. A száraz bemutató során hitetlenkedve hallgatták, hogy ezzel állva is lehet lőni, és még milyen pontos cserébe, és csak 11,5 kg, és nem bánt, és akárhány száz lövést is lőhet egy ember vele. Aztán ezen felbátorodva rögtön utána kimentünk egy éles lövészetre, ahol sok más eszközt is kipróbálhattak. Azután, hogy lement a bemutató, egy hét múlva már itt is volt a megrendelés. Ez az amerikai hadseregnek, mert van visszaigazolás, többször mi is kérdeztük, hogy mi újság van az eszközökkel, és szeretik, tetszik nekik, használják, szép és jó. Nagyon nagy félelmünk, hogy a technológiánkat szeretnék ellopni, vannak országok, akik nem is titkolják, hogy ezt nagyon-nagyon szeretnék.
de az amerikai részről ettől egyáltalán nem tartok. Hát ugye ők is NATO ország, mi pedig hivatalos NATO beszállítók vagyunk ezzel az eszközzel. Van NATO besorolási számunk is mindenünk, úgyhogy nem nagyon tudom róluk elképzelni, hogy ez létrejöhet. Viszont az tényleg félő, és ezért is nem nagyon adunk el ilyen egy-két darabokat senkinek. Mert nyilvánvalóan ott az ipari kémkedés, az itt a hadiparon belül, az nagyon fontos lehet, tehát az egy-két darabos megrendeléseket ignoráljuk. Másrésztről mi ugye elsősorban fejlesztő cég vagyunk. Megvan a saját ipari hátterünk, fel tudunk készülni nagyobb sorozatgyártásra is. Van igény egyébként sorozatgyártásra más eszközökkel kapcsolatban is, amiket ki kell, hogy a közeljövőben elégítsünk, de akkor is az a lényeg, hogy mi technológiai transferben vagyunk érdekeltek legjobban. Vannak olyan országok, akik kifejezetten saját maguk szeretnék ezt vagy az ehhez hasonló fejlesztéseinket gyártani. Igen, modernizálunk. Most jelen pillanatban a Gepard család harmadik tagjának a 14 és feles kaliberűnek a modernizálásán dolgozunk, ami azt jelenti, hogy megtartva az alapvető karakterisztikáját az M3-asnak, de már három különböző csőhosszal, és teljesen modern külsővel fog piacra kerülni, az egy nagyon sikeres dolog tud lenni, ha jó lesz. Annak is nyilván a súlycsökkentés a legfontosabb momentuma. Feltétlenül előrelépés van az elmúlt néhány évhez képest. Nagyon sok próbálkozás volt, hogy kifejezetten sport célra az ember ilyen eszközt tarthasson. Ugye ez elsősorban hadi használatra készült, és nem is titkoltuk soha, hogy az a piac valójában a miénk, de az elmúlt évek óriási igényei, elsősorban külföldről, persze nyilvánvalóan itt az Egyesült Államok civil piacára gondolok, megszaporodtak, nincs olyan hét, hogy ne jönne onnan egy igény, hogy szeretnék egy darabot venni, de hát egy darabot nem adunk el. Jelen pillanatban nem ott tartunk a fejlesztéssel. És ugye aztán itt Magyarországon is nagy az előrelépés ebbe az irányba, ami ha valóban létrejön, örülünk neki, ha nem, akkor már készülünk rá, és az eszköz karakterét tekintve ugyanilyen marad, de a kaliber az kisebb lesz. Aztán, hogy ez most 416-os vagy 408-as, vagy milyen lesz, ez még attól is nagyban függ, hogy azok a partnercégek, akik beszállítóink lehetnének, elsősorban lőszer szempontjából mennyire gyorsan tudnak reagálni mi fejlesztéseinkre. De igen, már folynak a fejlesztések, idén már le fogjuk tudni adni az első lövéseket kisebb kaliberekkel is. Természetesen a magyar piac ez különleges előnyöket élvez minden más piattal szemben, és a magyar vevőket minden további nélkül mindig ki fogjuk szolgálni. Ugyanúgy a magánszemélyeket, ugyanúgy a rendvédelmi szerveket természetesen. Az a kis létszámú csapat, aki jelen pillanatban az igényt támasztja felénk, ha egy 30 darabot az elkövetkezendő 2-3 évben megvásárolna, az már nem volna rossz. Persze üzletileg ez még akkor sem éri meg, de az már azt mondom, hogy akkor tényleg a jó irányba haladunk. Ha ilyen 5 éven belül mondjuk 100 darabot el lehetne adni Magyarországon, akkor azt mondom, hogy az már kiváló, az itthon, erre a speciális feladatra, arra nagyon kevés versenyre, ami mondjuk itthon vagy a környező országokban lesz, arra szuper jó. A hazai piacra továbbra is azt tudom mondani, hogy annak idején a fejlesztés leges legelején is. Aztán amikor már 2005-ben kiderült, hogy tényleg jól is működik, mert azért eltelt 5 év a tervezéssel, akkor is már tudtuk nagyon jól, hogy ez olyan költséges, hogy ha mi ezt a fejlesztést véghez visszük, egyébként volt korábban más típusoknál ez a probléma, hogy a cél előtt meg kellett már állni a költségek miatt. Ha ezt mi ezt végigvisszük, akkor teljesen biztos, hogy akár mekkorára is duzzon a magyar piac, nem tud akkora lenni, hogy megérje. Tehát a kezdetektől fogva azzal foglalkoztunk, hogy mindenképpen export és export. Én most nagyon bízom abban, hogy a magyar polgári vagy civil piac az egy kicsit meg tud lódulni, és viszik a jó hírünket a világba, versenyezzenek vele, és szeressék, és legyenek jó eredményeik. Olyasmit fejleszteni, amit már valaki előtte megcsinált, tehát a meleg vizet nem akarjuk még egyszer feltalálni, olyan dolgokkal szeretnénk foglalkozni, amik
a maguk módján egy kicsit forradalmiak, egy kicsit mások, egy kicsit újak, még ilyen nem volt, amire úgy gondoljuk, hogy ezek közül a fejlesztések közül majdnem mind alkalmas arra, hogy tud egy olyan robbanást előidézni a piacon, ami hosszú távon meg tudja nekünk azt az alapot teremteni, ami a későbbi többi más fejlesztést finanszírozza.